Na, ott egy lentár. Lehet. Azt a milyen kavics! Hoppá! Érdekes volt! Bátorság! Ajaj! Oh. Nézzük meg akkor a jumpot! Itt egyben menjünk fel az első indítóra. Úristen, bazd meg! Very big! Azt mondod? Úristen, ez very big! Nagyon gyorsan kell menni, baszki! Nem olyan nagy ez, mennyi? Mi? Milyen vagy? Akadjon a faszom egy ekkora ugratón. Elmondom, hogy hátszél van. Az még egy plusz 1-2 méter. Nem? Ja. Jó rakéta. Na, mire fölérünk, kitalálom. Azt tudom, hogy minél többet tökölök egy ilyennél, annál jobban nem fogok rámenni. Mondjuk azzal, hogy nem kell csinálni semmit. Nem, amúgy tényleg nem. De nem dob csőre, nem? Egyáltalán. Nem csőrös, sokkal csőrösebbek a kidobók. Ja, ez ilyen szép, szabályos. Ja. Na? Jó van, legyen. Nézzük meg. Nézzük meg. Ó, bazd meg!